Néhány év után 2018-ban és 2017-ben a daganatom felrobbant és 9x10 cm-esre nőtt, ami szó szerint azt jelenti, hogy az agyam 1/3-át megette. Ha valamit az agyból megesznek és eltávolítanak, az soha többé nem nő vissza. Egy nem homogén daganatom volt, amelyben glioblasztoma részek is voltak, ami a létező legagresszívebb daganat. Ezt egyébként tényleg lehet látni. Mutatni fogunk egy kontrasztanyagos képet az MRI felvételből. Az archívumokban nincs feljegyzés arról, hogy bárki túlélte volna ezt a daganatot. Az emberek körülbelül 1-2 évig élnek, a daganat méretétől függően, de senki sem él tovább ennél. És miután őszintén kimondtam az álmenemet, tisztán és világosan hallottam egy hangos, erőteljes hangot, ami azt mondta nekem, én abszolút nem engedem meg, hogy meghallj, örökkönt örökké, mindörökké. És a mai műsorban, amit már nagyon várok, alig tudtunk elkezdeni, mert annyi témát beszéltünk át informálisan is. A vendégem egy olyan férfi, aki nagyon komoly, mondjuk úgy traumát, tragédiát élt át az életében. Nevezetesen agydaganata volt, egy nagyon agresszív agydaganat, ami szinte a halálos ágyáig juttatta. Találkozott Istennel, és minden további nélkül most hallhatják az ő történetét. Ma Goran Suslic van velünk. Goran, nagyon köszönöm, hogy időt szakítottál erre a podcastre, és remélem, hogy ezen keresztül Isten dicsőítjük majd, és másokat is építünk, inspirálunk vele. Nos, azt biztosan mondhatom, hogy keresztény hitben nőttem fel. Valóban, ebbe születtem bele, és az életemet többé-kevésbé, vagy inkább jelentős részben keresztény hívőként éltem, de anélkül, hogy igazán mély, valódi megtérést éltem volna át, vagy lelkileg újjászülettem volna. 2010-ben nagyon súlyos agydaganatot diagnosztizáltak nálam. Abban az időben körülbelül 4 cm-es volt, tehát elég jelentős méretű daganat. Kórházba kerültem, de akkor mégsem műtötték meg, nem távolították el sebészileg, mert abban a pillanatban nem egyeztem bele egy ilyen nagy műtétbe, így végül hazamentem a családomhoz. Pontosan ekkor kezdtünk el a családommal együtt buzgón imádkozni Istenhez, hogy csodával határos módon gyógyítson meg, és lassan, de biztosan sokkal jobban kezdtem érezni magam, fokozatos javulást tapasztalva az általános állapotomban és közérzetemben. És ahogy egyre jobban lettem, valahogy elkezdtem elveszíteni a kapcsolatomat Istennel. És ezen felül... Majdnem úgy kezdtem érezni, mintha nem is Isten segített volna rajtam, hanem hogy a saját tetteim miatt lettem egészséges. Átértem a gyógynövénykivonatokra, lemondtam a húsról, a tejről és minden állati eredetű ipari termékről. Követtem, tudod, a megfelelő terápia, a természetes táplálkozás, a gyógynövénykivonatok mélységét, mindenféle művitamin vagy ásványi anyag nélkül, amik valójában károsak, és amelyeket a mai bioboltokban árulnak. Ezek valójában ártanak az emberi szervezetnek. A testünk csak növényi eredetű anyagokat tud hasznosítani, csak olyan készítményeket, amelyek valóban különféle növények kivonatai, és akkor úgy működnek, ahogy kell. Erről rengeteget lehetne beszélni, de most nem mennék bele. Például, hogy pontosan hogyan érezted magad abban az évben, 2010-ben, abban a konkrét évben? Volt akkoriban jelentősebb fejfájásod vagy kellemetlenséged? Állandó fejfájás volt? Valamilyen migrén? Hogyan jutottál el odáig, hogy azt mondtad, hé, el akarok menni orvoshoz, hogy ezt kivizsgáltassam? Nos, elég hirtelen elájultam, aztán azonnal mentővel vittek kórházba, és ott a vizsgálat során kiderült, hogy egy jelentős agydaganatom van, körülbelül 4-5 cm-es. Aztán rögtön mindent azonnal el akartak távolítani, de szerencsére a drága feleségem határozottan tiltakozott, és végül nem engedte, hogy ez megtörténjen. Szóval óvatosan felnyitották a koponyámat, és miután ezt megtettek, azonnal felhívták a feleségemet, hogy komolyan kérjék a kifejezett engedélyét arra, hogy mindent eltávolíthassanak. Ő határozottan visszautasította, így gondosan visszazártak, és egyszerűen csak otthagytak. Az orvosi értékelésük szerint tudatosan döntöttem úgy, hogy nem akarok életben maradni, ami mély és nehéz felismerés volt. Nagyon hosszú távon. És aztán elkezdtem. Szóval azelőtt rengeteg húst és egészségtelen ételt ettem. Azóta teljesen növényi étrendre tértem át, csak növényi ételeket fogyasztok. Abba hagytam a hús és minden más evését, és sokkal jobban kezdtem érezni magam. Szóval abban az időben a kórházban, és utána is folyamatosan imádkoztunk Istenhez, hogy gyógyítson és mentsen meg minket. Ahogy említettem, és ahogy egyre jobban lettem, egyre inkább elfelejtettem, hogy az egészségem az ő beavatkozásának köszönhető, és fél év után teljesen abbahagytam az imádkozást és a tanulmányozást.
1 évig, pontosabban, és hirtelen a kórházban találtam magam. Megállapították, hogy 1 hónappal korábban voltam kivizsgáláson, és itt a bal oldalon volt egy daganatom. És 1 hónappal később, mivel ez volt a legrosszindulatúbb daganat, ami csak létezik, a kórházba kerülésemkor kiderült, hogy az agyam másik oldalán még 3 újabb alakult ki. Az egyik 2 főleg 1 centiméteres volt. Gyakorlatilag az egész fejemet szinte felfalták. És erre nagyon-nagyon jól emlékszem. A kórházi személyzet teljesen egyértelműen közölte velem, hogy egyszerűen nem tudnak segíteni rajtam, sőt, menjek haza és készüljek fel arra, hogy végső búcsút vegyek a szeretett családomtól. Annak ellenére, hogy szinte egyáltalán nem tudtam kommunikálni, félig eszméletlen állapotban voltam, úgymond szimbolikusan szólva. Aztán szombat délután volt. Nyár közepe volt, körülbelül 40 fok lehetett. A házunk felső szintjén voltunk, és rengeteg ember jött imádkozni a gyógyulásomért. Egyetlen felhő sem volt az égen, és hirtelen az imák közben olyan hangosan kezdett dörögni, hogy mindenki megijed, azon tűnődve, mi történik, talán itt a világ rége. Olyan hangos volt, és egyszer csak tökéletesen jól éreztem magam. Felálltam, visszanyertem az erőmet, aztán elmentünk a kórházba Emer Yesuf, és ott megállapították, hogy minden új növedék eltűnt, mintha soha nem is lett volna. Tehát a fő daganata a bal oldalon, az nem zsugorodott, de az, ami miatt a halálos ágyamon voltam, eltűnt, vagyis Isten szó szerint megteremtette azt a részt az agyamban. 2010-ben megállapították, hogy van egy 5-6 cm-es agydaganatod. Abban az időszakban, miután megtudtad, áttértél a növényi alapú étrendre. Így van. Pontosan. Meddig tartottad azt a növényi alapú étrendet? Mennyi ideig voltál azon a növényi alapú étrenden? Nos, 1 évig csináltam, de az utolsó 2-3 hónapban elkezdtem elveszíteni a fegyelmet, és úgy étkeztem, mint a hétköznapi emberek, még mindig hús nélkül, de egészségtelenül. Így hát mindössze 2 hónappal az egészséges táplálkozás és Isten elhagyása után újra megbetegedtem, mert ha valaki nem dicséri és dicsőíti Istent és nem mutat hálát, az azt jelenti, hogy elhagyta Istent. És aztán utána, mondjuk úgy, visszatértél az előző őszinte étkezési módodhoz. Így amikor Isten újabb csodát tett, újra elkezdtem a helyes utat járni. De... Én is, hogy is mondjam ezt megfelelően és pontosan, egy bizonyos fajta mély érzés állapotában voltam. Ingadozások. Egy hullámzó, meglehetősen instabil görbén haladtam. Nem voltam igazán stabil. Szorgalmasan dolgoztam Istenért, és következetesen figyelmeztettem az embereket, de ez nem történt meg teljes mértékben. Aztán néhány jelentős év elteltével, konkrétan 2018-ban, vagy talán 2017-ben a daganatom felrobbant, és 9x10 cm-esre nőtt. Szóval az agyam 1/3 szó szerint megette, és amikor valamit az agyból megesznek és eltávolítanak, az nem tud visszanőni, mert a sejtek, az idegsejtek nem nőnek, nem szaporodnak. Tehát ha eltávolítják, akkor az eltávolítva marad. Szóval ez mikor volt? Melyik évben volt ez? 2018-ban. És 2018-ban az volt mondjuk úgy a fordulópont számomra, igaz? Mondd, a magánéletedben, a személyes életedben féltél a haláltól. Gondoltál rá? Milyen gondolatok jártak leginkább a fejedben akkoriban? Most azokban az utolsó pillanatokban, mielőtt nevezzük halálnak, mert annak kellett volna lennie, akkor kerültem a legközelebb Istenhez. Szóval abban a különösen nehéz időszakban, azokban az években olyan igazán súlyos epilepsziás rohamokat éltem át, mert az agyam egy nagyon jelentős harmada teljesen el volt nyomva. Az agyam tehát ilyen nyomás alatt volt. A daganat, ahogy majd a később bemutatott képeken is látható lesz, több mint 2 centiméterrel eltolta az agyam másik felét. Természetesen az epilepsziás rohamoknak különböző forrásai lehetnek, még a spirituális értelemben vett 2 oldal közötti harc kontextusában is. De ha valamit anatómiai okok idéznek elő, ahogy az én esetemben is történt, akkor ez már nem erről az oldalról szól, hanem szó szerint arról, hogy az agyszövet elpusztul, és a maradék agyra iszonyatos nyomás nehezedik, ami körülbelül 2-3 gyötrelmesen vastag centimétert volt. Ez annyira elképesztően borzalmas volt, mintha valaki szándékosan egy 230 voltos elektromos kábelt, nem csak 12-t, hanem egy teljes, erős 230 voltot dugnak közvetlenül a füledbe. És őszintén szólva, egyszerűen nem tudom megfelelően leírni azt a teljesen gyötrő és kínzó hatást.
Még ha teljesen tele lennék gyűlölettel, és tényleg azt akarnám, hogy valaki más is átélje ezt a szenvedést, akkor sem kívánnám ezt senkinek, még egy olyan alaknak sem, mint Hitler. Ilyen kínokat nagyon ritkán él át az ember. Beszéltem már emberekkel, de senki sem tapasztalt olyan borzalmas érzéseket, mint amikor egy 220 voltos vezeték áramot küld át rajtad, szó szerint darabokra szaggatva. Gyakorlatilag a halálos ágyadon feküdtél, szembenézve az életed végével. Igen. Milyen volt az az időszak? Még soha nem voltam közelebb Istenhez. Már jóval azelőtt, még azelőtt a mély, halálos ágyas pillanat előtt is, talán 2 teljes hónappal korábban, amikor már hihetetlenül gyenge és törékeny lettem, alig tudtam 20-30 lépést megtenni, és minden egyes nappal egyre gyengébbnek éreztem magam. De annyira belsőségesen közel voltam Istenhez, hogy a halál gondolata egyáltalán nem ijesztett meg. Talán csak a drága feleségem és szeretett fiam miatt, akiket hátrahagynék, de magam miatt egyáltalán nem éreztem félelmet. Megmenekültnek éreztem onnan. Olyan mély közösségbe kerültem Istennel, hogy még a halál sem ijesztett meg, mert tudjuk, hogy amikor Jézus hamarosan eljön a mi nemzedékünkben, feltámasztja majd mindazokat a hívőket, akik elfogadták őt, és az ő akarata szerint éltek. Szóval bizonyos értelemben ez volt életem legszebb része, de ugyanakkor önzőnek éreztem volna, ha csak magamnak biztosítom az üdvösséget ilyen mély közösség által, miközben annyi ember a földön örökre elveszne. És ezért, ahogy ott feküdtem, mély imát mondtam Istenhez, hogy ha az ő akarata, tegyen csodát, mert itt nem gyógyításról volt szó, hanem arról, hogy teremtsen egy agyat, mivel az enyémet már felfalták. Igen. Ezt tisztázzuk egy pillanatra. Tehát amikor egy rosszindulatú daganat eléri azt az előre haladott stádiumot, mint amilyen sajnos a tiéd is volt azokban a végső kritikus napokban, egyszerűen nincs hatékony gyógymód. Tragikusan úgy marad, elítélve az elkerülhetetlen halálra. Az én daganatom rendkívül rossz indulatú volt. Vannak jó indulatú daganatok is, amelyek nem rákosak, csak egy növedék az agyban, és az emberek sokáig élhetnek velük. Azokat még meg is lehet operálni. De az enyém 3. és 4. fokozatú volt, és nem volt homogén. Mit jelent a 3. és 4? Nos, 4 fokozata van a daganatoknak. Az első egy jó indulatú daganat, ami olyan, mint egy heg, és sebészileg eltávolítható. Ha időben eltávolítják, túl lehet élni, de minél magasabb a fokozat, annál lehetetlenebb meggyógyítani a beteget. Nekem egy nem homogén daganatom volt, amelyben glioblasztóma rések is voltak, ami a legagresszívebb daganat, ami létezik. Láthatják, hogy mutatunk egy kontrasztanyagos MRI felvételt, tehát különösen fehér területek voltak, és a feljegyzések szerint ilyen típusú daganatból még senki sem élte túl. Az emberek körülbelül 1-2 évig élnek a daganat méretétől függően, de senki sem él tovább ennél. Tényleg, folytassuk inkább a történetet. Szóval 2018-ban egyedül feküdtél az ágyadba. Milyen imát mondtál Istenhez? Milyen érzés volt ez? Nos, nagyon sokáig imádkoztam. Abban a pillanatban nem volt nálam óra, de legalább egy teljes órán át tartott. Ott abban a szent térben ismét alázattal megvallottam minden bűnömet a mindenható Istennek, és őszintén kifejeztem, hogy teljes szívemből szeretném neki szentelni az egész életemet. Valójában az üzleti világban dolgoztam. Közgazdász voltam, és egy gyártóval együtt alapítottam egy nagy céget, amely hangtechnikai berendezéseket gyártott, és ez még inkább eltávolított Istentől. Egyszerűen Istennek ezt meg kellett engednie, hogy vele lehessek, és mellette maradhassak. De abban az imában mindent elmondtam Istennek, kértem, hogy bocsásson meg, amiért eltávolodottam tőle, amiért belekeveredtem abba az üzletbe, és mindezekért a dolgokért. És bevallottam neki minden bűnt, amire élénken emlékeztem, és őszintén kértem tőle isteni bocsánatát. És ha valóban az volt az ő szent akarata, ahogy korábban mondtam, hogy egy igazi csodás beavatkozást hajtson végre, hogy egy sürgős, életbevágó üzenetet küldhessek az egész emberiségnek, hogy sok-sok ember megmenekülhessen Jézus dicsőséges visszatérése előtt. És miután ünnepélyesen kimondtam, hogy ámen, tisztán hallottam egy határozott, hangos és erőteljes hangot, semmiképpen sem engedem, hogy örökre meghallj. Miért örökre? Mert Jézus a mi életünkben jön el. Nézzétek csak meg ezeket a mély válságokat, amelyek jelenleg bontakoznak ki szerte a világon. Ezt az elnyomó diktatúrát, ami egyre mélyebben fejlődik ki a szemünk előtt. Sokan megvakultak, mert mindez fokozatosan történik.
De ha megnézzük az elmúlt 20 évet, az emberek lelkiállapota, mentalitása megváltozott. Senki sem akar már beszélgetni senkivel. Csak a mobiltelefon van. Egész nap csak a mobiltelefont tartják a kezükben és olvasnak, szóval minden megváltozott. Az erkölcstelenség annyira kizárólagosan megjelent az egész világon, hogy az már felfoghatatlan. Mindössze 20 rövid évvel ezelőtt ez a mélyreható változás teljesen elképzelhetetlen lett volna. De ahogy azt folyamatosan mondom, mivel sajnos minden egyes nap apró, alattomos adagokban kapjuk, egyszerűen már nem is vagyunk igazán képesek teljesen felfogni azt a mély és aggasztó emberi hanyatlást, ami sajnos kialakult és eluralkodott. Értem. Tehát egy szívből jövő imát mondtál Istenhez, ami körülbelül egy teljes órán át tartott. Mi történik pontosan azután a jelentős ima után? Nos, a kórházban voltam, és az első érdekes dolog az volt, hogy hirtelen idegenek, más betegek kezdtek odajönni hozzám, és megkérdezték, hallhatnának-e valamit Istenről. Ez abban az országban történt, ahol akkoriban éltem. Ez egy ateista ország, nagyon távol Istentől. Az egyetem előtt az első munkám röntgentechnikusként volt, és egy MRI-vel, tomográfiával felszerelt osztályt vezettem, szóval nagyon jól tudom, milyen a légkör az orvosi körökben. És abban a környezetben Istenről beszélni lehetetlen, de érdekes módon, amíg ott voltam, körülbelül 30 ember jött el hozzám, ami nagy szám, és mindannyian szomjaztak az igazságra, és mindegyiküknek el tudtam mondani az igazságot. Ami a legjobban meglepett, az az volt, hogy az összes ember közül, akikkel találkoztam az orvosoktól a higiéniért felelősökig, a legjelentősebb élményem egy higiéniért felelős személlyel volt. Valahogy a feleségemen keresztül elkezdett érdeklődni irántam. Nagyon nehéz felfogni, amikor egy teljesen idegen emberek kérdezősködnek utánad, és kapcsolatba akarnak lépni veled. Aztán még néhány napot egy másik távoli helyen töltöttem, és sajnos nem volt alkalmam találkozni azzal a bizonyos nővel. Szóval oda mentem, és már elég messziről azonnal oda kiáltott nekem, Gorán, hey, tudnál mondani nekem valami igazán mélyet az igazságról, Istenről, Jézusról? Úgy értem, olyan hihetetlen csodák történtek, és az emberek hitre tértek abban a kórházban, hogy őszintén szólva teljesen megdöbbentem, mert ilyet még soha nem tapasztaltam korábban. Mindig is tanulmányoztam a Bibliát és a végidőket Jézus visszatérése előtt, de soha nem láttam még ilyen erőteljes és intenzív isteni cselekedeteket. Azt is elmondhatom, hogy még ma is intenzíven dolgozom Istenért, és folyamatosan történnek csodák. Például nemrégiben valóban furcsa és egészen hihetetlen körülmények között, amelyek egyszerűen nem reálisak vagy éppenséggel nem is lehetségesek, valahogy mégis sikerült elérnem azt a bizonyos embert. Az emberek ezután felhívtak, mert volt egy nagyon szerencsétlen nő, aki lassan haldoklott egy agresszív rák miatt, ami teljesen felemésztette a hasüregét. Minden egyes szerve teljesen eltűnt, és valóban szörnyű és szívszorító volt ezt látni. Ennek következtében a szeretett feleségemmel együtt meglátogattuk őt, buzgón imádkoztunk vele, és sokat, hosszan beszélgettünk Istennel a mély és örök igazságról. Ezután a klinika palliatív osztályára került, ahová azokat helyezik, akik életük végén járnak. Imádkoztunk, és van egy csoportom is. Akár el is tudom küldeni a linket, hogy csatlakozhass hozzánk Facebookon és online. Minden esetre néhány nappal az imáink után a nőt kiengedték a palliatív osztályról, jobban érezte magát, mint valaha. És most már ő is csatlakozik hozzánk a csoportos imáinkon. Ilyen dolgokat tapasztalunk folyamatosan. Dicsőség Istennek, tehát ez volt az eredménye az Istennel való közösségemnek. Még 2018 előtt is dolgoztam neki különböző szakaszokban, de azóta teljesen neki szenteltem az egész életemet. És ennek következtében nagyon-nagyon sok ember valóban megtalálta Istent. Nem a saját erőmből, hanem pontosan azért, mert átadtam Istennek az elmém. Hogy ő szólhassa rajtam keresztül azokat a mély szavakat, nem én magam, hanem az ő isteni vezetése által. Dicsőség Istennek! Szeretném, ha egy kicsit visszatérnénk a te élményedhez. Mi történt a rákkal, miután elmondtad azt az egyórás imát Istenhez? Mit mondtak az orvosok? Hogy néztek ki a vizsgálatok utána? Nos, amíg a kórházban voltam, újra felnyitották, tudod, hogy megnézzék, mit lehet tenni. Aztán visszazárták. Kivettek körülbelül 1,5 centiméternyi szövetet elemzésre, ahol csak azt találták, hogy ez 4. stádiumú volt.
Ez azt jelenti, hogy a legrosszindulatúbb daganat, ami csak létezik, olyan, ami még az archívumokban sem szerepel. Lehet, hogy a milliárdnyi ember között mindig akad valaki, aki túlél valamit. Pont úgy, mint a japán bombáknál. Voltak emberek, akik még 400 méteren belül is túlélték. De normális körülmények között az orvosi archívumokban nincs feljegyzés arról, hogy ezt bárki túlélte volna. Mert ez gyorsabb, és még a természetes terápiákkal sem lehet. Én a gyógynövényt kivonatokkal történő természetes terápiák híve vagyok, nem azoké az úgynevezett vitaminoké és ásványi anyagoké, amiket a bioboltokban árulnak, ahol csak pénzt akarnak keresni az embereken. De ezekben a boltokban is vannak ilyen kivonatok. Például a kalcium kivonatot egy bizonyos óceáni növényből készítik, és élő anyagból kell származnia, mert akkor mindent finomra őrölrek. Szóval amit mondani akarok, hogy én azt a klasszikus gyógynövényes orvoslást támogatom, ami sokkal mélyebbre megy, mint a mai, ahol az emberek nem veszik észre, hogy az egész csak a pénzről szól. De hogy visszatérjek az eredeti kérdéshez, azután a valóban megdöbbentő élmény után nagyon gyorsan felkeltem az ágyból, és mindent hatékonyan elintéztem. Az emberek kitartóan hívtak, beszélni akartak velem, miközben még mindig az ágyukban feküdtem. Még az elhivatott nővérek is bejöttek a szobába, hogy ellenőrizzenek. Az egész igazán érdekes volt, és mindenképpen emlékezetes időszak. Aztán nem is tudom, az orvosok sem nagyon akarták elhinni, hogy ilyen jól vagyok. Ezért egy kicsit tovább tartottak bent, mint eredetileg tervezték. De jó 10 nap után hivatalosan is kiengedtek, és azonnal hazamentem a szerető családommal, sokkal jobban és megkönnyebbülve éreztem magam. Akkoriban egy hegyi faluban laktunk, és tettünk egy 10 kilométeres sétát a dombokon keresztül. Pedig előtte 10 métert sem tudtam megtenni, de Isten csodája után egy több mint 3 órás sétára mentem fel-le a dombokon. Isten valóban elképzelhetetlen csodát tett. Ezt tudom mondani, és minden orvos egyetért velem. A legjobb orvosok vizsgáltak, mert nem értették, mi történt. Az egyik orvos azt mondta, tudja, uram, Isten nem létezik, és csodák nincsenek. Most hadd mondjak valamit. Mivel a daganata eltűnt, valójában nem is tűnt el, mert az csak úgy nem tud eltűnni. Inkább az történt, hogy a teste valahogy feltekerte, felgöngyölítette, és elrejtette a sejtek között. Isten nem létezik, csodák nincsenek, tehát ez csak egy evolúciós lehetőség. Szóval a test megtalálta a módját, hogy felgöngyölítse azt az agyat, hogy a funkció. Úgy értem, és az orvosokat nagyon tisztenem, mert rendkívül jól képzettek, és 2-szer annyit tanulnak, mint mi, akik csak sima diplomát szereztünk. De orvosként az embernek a saját eszét is használnia kell, mert a gyógyszeripar irányítja az egyetemi folyamatot, és hamis információkkal bombázza a diákokat, hogy eladhassák a gyógyszereiket. De hangsúlyozni kell, hogy az orvosokra szükség van. A természetgyógyászatban sokan vannak, akik túlzásba esnek, és azt mondják, hogy egyáltalán nincs szükség orvosokra. Az igazi egyensúly az, ha mindkét oldalt használjuk és szűrjük. Pontosan ez történt valójában. Az orvosok eléggé megdöbbentek. Néhányan valóban elismerték az igazságot. És az egyik orvos abból a csoportból, ő hosszú ideig jelentős tagja volt az ima csoportunknak. Szóval tulajdonképpen. Most, hogy az orvosokról beszéljünk, eszembe jutott, hogy volt egy barátom, akivel közel álltunk egymáshoz. Ő egy orvos volt, akinek saját természetgyógyászati praxisja volt, és nagyon hivatalos egészségügyi szakembernek számított. De részt vett az újkori vallásban, ahol a másik oldalról származó módszereket alkalmaztak. Aztán csodálatos módon Isten összekapcsolt minket az anyukáján keresztül, aki ateista volt, és hallott a gyógyulásomról. És aztán azt szerette volna, hogy beszéljünk az ő esetéről is, neki is volt ilyen. Hogy is mondják ezt? Ez egy olyan betegség, ahol az idegek leépülnek, és hamarosan már nem tudsz járni, egyre gyengébb leszel, végül már a szádat sem tudod kinyitni, és meghalsz. Gyakorlatilag gyógyíthatatlan. Nincs olyan ember, aki felépült volna belőle. És már akkor is Isten védte őt, még mielőtt találkoztunk volna. Annak ellenére, hogy a New Age iránt érdeklődött, a betegsége szokatlanul lassan 10-15 év alatt haladt előre. De Isten felkészítette őt, mert tudta, hogy meg fogja ismerni az igazságot, és aztán csatlakozott a csoportunkhoz, majd később. Most nem mennék bele túl sok részletbe, de alapvetően sokat beszélgettünk az igazságról, a vallásról és hasonlókról. Sok akadály volt.
Sátán próbálta megállítani őt, de most már nagyon hűséges asszony Istenhez. És nemrég, 2-3 hónappal ezelőtt mindent eltávolítottak, fizikailag teljesen rendbe jött, pedig azok az idegek elpusztultak, minden helyre állt. És most 68 évesen úgy jár, mintha tinédzser lenne. Dicsőség Istennek, dicsőség Istennek! Mondd el, mennyi idő telt el attól, hogy imádkoztál a teljes gyógyulásig? Egy éjszaka alatt történt, közvetlenül az ima után, vagy volt egy időszak, amíg fokozatosan elmúlt? Emlékszel rá? Nos, ahogy mondtam, rögtön utána felkeltem, visszanyertem az erőmet és mindent, de talán 1-2 évbe telt, mire minden teljesen helyreállt, mire azok a vérlerakódások, amik az agyban felgyűltek, kitisztultak és minden. De azt kell mondanom, nem hiszem, hogy hazudnék. Isten egy kicsit gyengébbnek hagyott meg. Szóval még ma sem vagyok teljesen erős, ha például Pál apostolra gondolunk. 3-szor is imádkozott Istenhez, hogy vegye el azt a betegséget a fejéből. És Jézus azt mondta neki, ahogy a Bibliában olvassuk, eleget kértél tőlem, ne kérdezz erről többet. Szóval Isten gyakran hagyja, hogy az emberek szenvedjenek, hogy ne váljanak gőgössé. Vezetőként talán hajlamos lettem volna a büszkeségre, és ezért Isten egyszerűen így hagyott meg. Mindenhova elvezetett, de végül önmagához és az alázathoz. De nekem és mindannyiunknak továbbra is állandóan imádkoznunk kell Istenhez, hogy ne fejlesszük ki újra a negatív tulajdonságainkat. Természetesen meséljen a betegsége teljes időtartamáról, a beteg szabadságáról, a nehézségekről, amelyeken keresztül ment. Mit mondjuk mutatott neked Isten az egész élmény során? Szerelem. Milyen életet éltél előtte? Átlagos hétköznapi életet éltél, mint egy rendes polgár? Nem voltam benne semmilyen bűncselekményben vagy különösebben gonosz dologban. De a helyzet az, hogy Isten előtt a bűnözők gyakran közelebb állnak hozzá és az üdvösséghez. Mint azok az emberek, akik kihűltek, akik ismerik Istent, de kihűltek, ha így nézzük. Emlékezzünk csak a Latorra, aki Jézus mellett volt a kereszten. Ő megmenekült, de mindazok a zsidók, akik megölték őt, akik közel voltak Istenhez, nem menekültek meg. Tehát Isten a felelősségünket a tudásunk szerint határozza meg. És mivel lelkészek, keresztény prédikátorok gyermeke és unokája voltam, többet tudtam, mint mások. És Isten a bűnt is a tudás szerint méri. Tehát azok, akik semmit sem tudnak, akik még csak nem is hallottak arról, hogy Isten létezik, a jellemük és a meglévő tudásuk szerint fognak üdvözülni. De minél mélyebb a tudásunk, bizonyos értelemben annál védettebbek vagyunk. Mert minél mélyebb a tudásunk, annál közelebb vagyunk Istenhez, és annál védettebbek vagyunk, de ugyanakkor nagyobb a felelősségünk is. Így van. Tehát hadd ismételjem meg, a tudás nem feltétele az üdvösségnek, de segít. Sátán, amikor tudásunk van, könnyebben el tud vezetni minket a New Age-be, mindenféle dologba. Akkor azt mondanád, hogy az életedben vegyük például, hogy a jelentős betegség előtt sikeres céget, jól működő vállalkozást hoztál létre, és így tovább. Őszintén ajánlod, hogy az emberek aktívan vágjanak bele a vállalkozói lét kihívásokkal teli világába, hogy teljesen lefoglalják az elméjüket ezekkel a megterhelő és izgalmas dolgokkal? Meddig szabad elmenni, hogy ez ne váljon bálvánnyá az életünkben? Nos, maga az üzlet nem bűn, mondjuk így. Az embereknek élniük és működniük kell. Persze a lényeg az, hogy mi az életünk középpontja, hol járnak a gondolataink. És ha olyan vállalkozást hozunk létre, ahol napi 15 órát dolgozunk benne, akkor már nem vagyunk rá kétesek. Be kell ismernünk, mármint őszintén szólva még most sem tudom igazán azt mondani, hogy teljesen szent és igaz vagyok. Mert emberként folyamatosan növekszünk és fejlődünk. Mert Jézus visszajövetele előtt szentnek kell lennünk. Egyszer talán erről az oldalról is beszélgethetünk. De elvesztettem a gondolatmenetemet. Semmi gond, nyugodtan szólj közbe. Csak koppints rá, hogy ne rezegjen tovább. Igen. Kérlek, ismételd meg a kérdést. A telefonom elvonta a figyelmemet. Igen. Ajánlod, hogy az emberek vállalkozásba kezdjenek? És ez meddig mehet el, mielőtt mondjuk bálvánnyá válna az életükben? Nos, világosan láthatjuk, hogy az Ószövetségben a leggazdagabb és legsikeresebb ember a Földön egyben a leghűségesebb és legáhítatosabb is volt.
Tehát nyilvánvaló, hogy maga a gazdagság nem leküzdhetetlen akadály az üdvösség elérésében. De sajnos, ahogy maga Jézus is mélyen megfogalmazta, csak viszonylag kevés gazdag embernek sikerül valóban bejutnia a mennyek országába. Nem fogunk tudni átmenni, mint a teve a szűk kapun. Ez azt jelenti, hogy véleményem szerint az üzlet csak akkor üzlet, ha Isten vezet minket, és ő irányít bennünket még az üzleti ügyekben is, és mi továbbra is ragaszkodunk hozzá, hogy amikor dolgozunk, imádkozunk, és útmutatást kérünk tőle, hogy mit tegyünk itt. Meg fogjuk-e csalni az üzleti partnerünket? Veszünk-e tisztességkálek? El fogunk-e lopni bármit is, bármilyen módon? De igazából nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy mi áll a gondolkodásunk középpontjában. Ha azt látjuk, hogy az üzlet miatt nem fogunk tudni legalább 1 órát imádkozni reggel, amikor felkelünk, ha azt érezzük, hogy megállunk, hogy az üzleti stressz elvette az erőnket, hogy már nincs energiánk felkelni és 1 órát imádkozni, illetve este lefekvés előtt imádkozni, akkor ez figyelmeztető jel kell legyen számunkra, hogy az nem Isten akarata szerint való. Teljesen meggyógyultál abból az élménnyel. Most 2025 van, és mondjuk, hogy körülbelül 4-5 év telt el azóta, hogy megszabadultál attól. Jól mondom? Lehet, hogy még több is. Az 2018 volt, nem? Most 2025 van, az 8-10 év. Év. Hogy érzed most magad? Szerintem a nézők ezt nagyon érdekesnek találnák. Vannak egészségügyi problémáid, amiket abból az időszakból hoztál magaddal? Nos, gyengébbnek érzem magam. Úgy értem, ahogy mondani szoktam, nem vagyok Pál apostol, és nem vagyok próféta sem, csak hogy értsd, mire gondolok. Az egyetlen alkalom, amikor tisztán hallottam Isten hangját, az volt, amikor meggyógyított. Azóta már nem hallottam tiszta hangot. Az emberek gyakran észrevettem, hogy sátán gyakran suttog. És gyakran még a saját gondolataink is, amelyek úgy tűnnek, mintha hallottuk volna valakitől, mintha valaki beszélne hozzánk, sokszor csak a saját gondolataink. Szóval ezen a területen tényleg nagyon óvatosnak kell lenni. Ezt tudom mondani. Ez ugyanígy igaz a saját tapasztalatomra is. Isten vezet minket. És amikor közel vagyunk hozzá, végül meghalljuk a szavait. De sátán korlátokat szab nekünk. Emlékezzünk csak például arra a sorsdöntő pillanatra, amikor, hogy is hívják, Ábrahám közvetlen leszármazottja Ézsau ágáról, Jákob, amikor híresen megküzdött Jézussal, a Szentírás kifejezetten azt mondja, hogy egy angyallal. De van egy különösen érdekes és tanulságos szöveg, ahol egy igazán jó és tisztelt szerző éléken leírja ezt. Pontosan ugyanabban az időben maga a sátán alattomosan suttogott mögötte, folyamatosan olyanokat mondva neki, mint például ezt a küzdelmet semmiképp sem nyerheted meg, és így tovább, megpróbálva kételyt és kétségbeesést elültetni az elméjében, vagy hogy nyerjen és gyűlöletessé váljon. Egyszerűen fogalmazva, tényleg rendkívül óvatosnak kell lennünk a természet feletti világgal, mert ott van a sátán a leginkább jelen. Észrevettem, hogy sok olyan mozgalomban, amely elindult az igazság felé, a sátán azonnal megjelent, és végül még rosszabb hitehagyásba estek, mint korábban voltak. Teljesen így van. Jelenleg növényi alapú étrenden vagy, és ajánlod másoknak is a növényi alapú étrendet? Manapság a növényi alapú étrend elengedhetetlen. Csak annyit mondanék, még ha teljesen úgy is értem, nem fogyasztok állati eredetű termékeket. A mai növények, különösen ha nem a saját kertedben, a saját földeden termeled őket, nagyon kimerültek. És emiatt egyúttal arra kényszerülünk, hogy tojást fogyasszunk. A tojás valóban az egyetlen állati eredetű termék, amely tartalmazza nem csak a húst. Nem csupán valami érett dolgot, hanem abszolút mindent, ami az élet fenntartásához szükséges, hogy egy teljes lény teljesen kifejlődhessen belőle. Tehát ott egy teljes koncentrációról van szó. Ha egyszer üldöztetés jön, nem lepődnék meg, ha végül mi is elkezdenénk őket tenyészteni, de ezt most tegyük félre. Szóval a tojás mellett 99%-ban növényi alapú étrenden kell lennünk. És például kenyeret is kellene sütnünk, hogy legyen mit ennünk. Az ellenség valójában a kenyeret tette a mai étrend legmérgezőbb anyagává. És a mai búzában a génszerkezetét is manipulálták. Szóval rendkívül veszélyessé vált. De mindenféle fajta, például tönkölybúza és a többi, ha csak szárított élesztővel készül, semmiképp sem friss élesztővel. És úgy kell sütni, hogy lyukak legyenek a kenyérben. És teljesen száraz legyen. A legjobb, ha egy napig állni hagyjuk. Ez az egészséges étrend egyik alapja, és így tovább.
Most ebben nem mennék bele, bár magam is sok időt töltöttem vele. Persze. De ha csak egy kicsit bővebben elmagyarázhatnánk az embereknek, hogy érzi magát ma, teljesen egészséges, vagy még mindig vannak ennek bármilyen utóhatásai. Ez érdekel. Nos, én mindenre képes vagyok. Úgy értem, könyveket írok, emellett fizikai munkát is végzek. És gyakran vezetek nagyon hosszú távokat, konkrétan 600 kilométer csak egy irányba, ami elég tekintélyes utazás. Tudok normálisan dolgozni, de úgy érzem, hogy nem vagyok teljesen ugyanaz, mint korábban. Egy kicsit Gyengébb. bizonyos fokú gyengeséget érzek, és hálás vagyok Istennek ezért. Mert? Sőt, valóban Pál apostol mély példájához hasonlóan következetesen mély alázattal tölt el. Úgy soha ne váljak arrogánssá, és ne távolodjak el végül Istentől. Köszönöm. Neked ezért. És akkor mondjuk az egyik legutolsó és legfontosabb kérdésként. Mit mondanál te, aki valóban átmentél ilyen mély, nagy tragédián és hatalmas fájdalmon az életben? Egy fontos szempontból mit mondanál azoknak az embereknek, akik nehéz helyzeteken mennek keresztül az életben, akik komoly betegségekkel küzdenek? Rád bízom, hogy üzem nekik valamit. Nos, egy dolgot biztosan mondhatok. Isten, ahogy a megtérésről és az üdvösségről szóló kérdés kapcsán is említettük, elvárja tőlünk, hogy megtegyük a magunk részét, amit képesek vagyunk megtenni. Vagyis Isten meggyógyítja az afrikai feketéket, akiknek semmiük sincs, anélkül, hogy ők bármit is tennének, mert ők nincsenek abban a helyzetben, hogy tegyenek valamit. De tőlünk, ahol képesek vagyunk tenni valamit, elvárja, hogy áttérjünk az egészséges táplálkozásra, és használjunk növényi kivonatokat. De még ezek sem képesek meggyógyítani a súlyos betegségeket. És itt van szükség Isten segítségére. De a mi részünkről le kell mondanunk a húsról, az alkoholról, a kávéról, a cigarettáról, a káros dolgokról, a fekete és zöld teáról, tehát minden egészségtelen dologról. Egyébként az oldalamon ezt nagyon ajánlom nektek. 2 külön oldalam és csoportom is van a Facebookon és az interneten. És ott könnyen megtalálható egy átfogó rész az egészséges táplálkozásról. Van egy részletes könyv, amit több neves szerző műveiből gondosan állítottam össze. Ez alaposan elmagyarázza az egészség minden alapelvét, a valóban szükséges fontos kivonatokat és így tovább. Azt hiszem, meg tudnád írni a képernyője. Megtudod, meg fogod kapni azt. A legfontosabb, hogy egészségesen étkezzünk, bizonyos betegségeknél például van egy 20-szoros töménységű tömjénkivonat. Tehát a hagyományos tömjénkivonat egészséges, de nem gyógyít. Ha ilyen súlyos betegségekben, ahogy említetted, nagy koncentrációban szeded, akkor gyógyulást hozhat. Szóval szükség van egészséges étrendre, de speciális készítményekre is, amelyek benne vannak az általam összeállított könyvben. És ha mindezt alkalmazzuk, még a végső stádiumban is vissza lehet nyerni az egészséget. És a többit Isten végzi el. Természetesen. Tehát azt is javasolnád, hogy mindent tegyünk meg, ami tőlünk telik, amennyire csak tudunk? Mindent, ami tőlünk függ. Mindent, ami tőlünk függ, és imádságot Istenhez, folyamatos ráhagyatkozást, és ezt. Egy újjászületés, és ez meg is nyilvánul. Én csak kérdést tudok feltenni valakinek. Ha látsz valakit, aki gyűlöl téged, aki támad, aki különböző területeken, akár az üzletben is árt neked, és gyűlöletet érzel iránta, az legyen egy jel számodra, hogy kezdj el imádkozni Istenhez, hogy adjon teljes szeretetet a szívedbe. Hogy ahogyan Jézus szerette az ellenségeit, nekünk is szeretnünk kell az ellenségeinket. Ez nem azt jelenti, hogy meg kell hajolnunk az ellenségeink előtt, de nem szabad gyűlölnünk, és még ha a legnagyobb ellenségünk is jön hozzánk, segítenünk kell neki. Goran, nagyon szépen köszönöm, hogy valóban szerves része voltál ennek a rendkívül tanulságos podcastnak. És ha megengedhetem magamnak, legyek olyan bátor, hogy feltegyek még egy utolsó, mély kérdést. Isten nyilvánvalóan azért mentett meg téged attól a súlyos betegségtől, hogy valóban fénylő világosság lehess ebben a világban. Hogy nyíltan megoszd őt és az ő isteni szavát, ha ez lenne az utolsó, szívből jövő beszéded. A földbolygón milyen mély üzenetet szeretnél átadni minden embernek? Isten szeret téged, Jézus szeret téged. Nincs nagyobb szeretet annál, mint amit Isten az Atya és az ő fia Jézus adott nekünk.